kedvencét fogom elkészíteni, és ez nem más, mint a paradicsomos húsgombóc, kicsit másképp, mint ahogy egyébként a receptek szoktak lenni, szerintem, legalábbis, mert azt szoktam látni, hogy ezek ilyen általában ilyen kicsit ilyen vízesebbek, mi sokkal paradicsomosabban fogjuk elkészíteni, és ezt a receptet egyébként nagyon régen, már kb. 11 évvel ezelőtt szereztem meg, úgyhogy egy barátnőmhöz mentem át, éppen ő még nem ért haza, a férje volt otthon a gyerekekkel, és nagyon jó illatok jöttek a konyhából, hát egyből éreztem, hogy valami paradicsomos készül, és mondta, hogy ez egy paradicsomos húsgombolt, és nézzem meg, most gyorsan jöjjek ide, mert annyira egyszerű és annyira finom, hogy így a legjobb elkészíteni. Én előtte sosem készítettem paradicsomos húsgombolcot, és amikor ezt így megláttam, hogy ez milyen egyszerűen csinálja meg, hát azóta én is így készítem, és szerintem a legeslegfinomabb paradicsomos húsgolyó. Szóval kezdjünk is akkor bele, első körben melegítünk valamilyen zsiradékot ugye egy fazékban, vagy egy edényben. Egyébként magát a töltött paprikát is ugye ugyanígy kell készíteni, annyi a különbség, hogy ugye a húsgolyókat nem megfőzzük paradicsomos szószban, hanem ugye először beletöltjük paprikába, és úgy főzzük meg, csak mi azt nem szeretjük. Ja, amikor felmelegítettük a zsiradékunkat, akkor teszünk bele egy pici lisztet. Nem sokat, mert ugye nem főzeléket készítünk. Ehhez hozzáöntünk 1 liter paradicsom pürét. Kiszoktam így öblíteni a dobozt vízzel. Ugye 1 liter paradicsom püréhez még körülbelül 1,5 liter vizet öntöttem. Egyébként az ételt 600 g darált húsból fogom készíteni. Ebbe beleteszek egy kisebb fejhagymát félbevágva, körülbelül egy ekkora darab zellert, ezt is ugye így elvágom, aztán zellerlevelet, ugye ezek nagyon jó ízt fognak ennek adni, illetve kerül bele cukor. Hát ez olyan legalább 1 evőkanálnyi, de inkább 2. Amikor megkóstoljátok, ugye akkor enyhén majd édesnek kell lennie, de ezzel a legvégén is még rakhattok hozzá, ha nem elég édes. Én szoktam bele tenni egy kis ételízesítőt, ugye valaki sót rak bele. Aztán fő fűszere ennek a kömény. Ebből már jó sok kell, de ennek akkor nagyon finom, ha jó köményes, legalábbis nekünk. Illetve teszek bele fekete őrölt borsot, és sűrített paradicsomot, ugye általában ezek ilyen kis konzervben vannak. Ha a konzervet választjátok, akkor 2 nagy konzerv kell bele, tehát az, hogy tudjátok, ez a nagyobb, nem ez a kis picike. És én azért ezt választom, mert az Aldiban ez sokkal finomabb, mint a sima kis konzerv, mert annak nincs elég paradicsom íze. Úgyhogy én ezt fogom beletenni. Most beletettem a felét, de hát majd kóstolgatom, és hogyha azt érzem, hogy nem elég paradicsomos, hanem kicsit vízízű, akkor mindig még teszek hozzá. Hát vizet még biztosan. Ugye most már több mint 1,5 liter van benne. Köszönöm.
azért fontos, hogy sok vizet tegyünk bele, mert a végén, ugye, mivel hogy rizs lesz ugye a húshoz téve, ezért a rizs fel fogja szívni a folyadékot, és akkor így összefog az egész. Tehát, hogy igazán magába szívja az egészet a hús, és nem nagyon marad rajta paradicsomlé, mi elég sokszor járunk így, de mi szeretjük úgy is, viszont valaki meg ugye nagyon levesen sem szereti, és akkor inkább több lé legyen benne. Gyere, majd figyeljetek, hogy ki hogyan szereti, mennyire sűrűn. Jó, most ez így készen van, ezt így hagyjuk főzni, és amíg ez itt magában el van, elrotyog, addig elkészítjük a húsgolyót. Tehát én 600 g darált pulykahúsban fogom most ezt készíteni. Ehhez ledaráltam 2 fejhagymát és 4 gereszt fokhagymát. Ez 2 kisebb fejhagyma. Ezt hozzáöntöm. Anya, ez mihez való berakni? Majd ide. Ide? Én is tudom berakni. Én még a másikat, jó? Én tudom itt. Úgy tudod? Aha. Igen, ide tudom berakni. Én már tudok fel. Na tessék akkor, üsd oda. 2 tojást fogunk beletenni. Egy. Ügyes voltam. Ezt összekeverjük. Jó, ehhez teszek fekete borsot. Én is tudom. Vigyázz, mert nagyon megömlik. Hát ugye azt most úgy ízesítjük, mint egy fasírtot. Tulajdonképpen. Aztán teszünk bele őrölt piros paprikát. Én is ügyes voltam. Ügyes voltam. Így tudom csinálni. Ezt is tudom berakni, ezt. Húsgolyát. Én is tudom csinálni a húsgolyat. Én is tudom. Te is. Aztán teszünk bele ételízesítőt. Tessék, rak bele. Nem, egyedül gondoltam. Egyedül gondoltam? Egyedül. Jó. Jó, ide tedd vissza. És teszünk bele köményt, örölt köményt. Beköltöztek a moly lepkék ugye az összes rizsembe persze, úgyhogy ez az egy, amiben nem, úgyhogy most jármi rizs kerül bele, de egyébként nem azt szoktam, hanem sima fehér rizst beletenni. A zsemlemorzsa helyett ugye most a rizs fogja majd összefogni a golyókat. Úgyhogy annyi rizst kell beletenni, hogy golyókat tudjunk formázni. Túl sok rizs azért nem jó bele, mert akkor nagyon kemények lesznek a golyók, és a rizs fog főleg dominálni, hogy erre figyeljünk oda. Kironcsom. Jó, tehát így ennyi, most már lehet látni, hogy rajta marad a kanálon, tehát ebből már lehet gombócot készíteni, úgyhogy készen vannak a hogy készen van ugye az az állag, amire nekünk szükségünk van. Jól kavarjuk el a hozzávalókat, és tulajdonképpen kezdhetjük a golyókat formázni. De nyilván itt az ízek a fazékban így is úgy is összeérnek majd a húsgolyóval való főzés során is. Attól függ, hogy mekkora golyókat szeretnénk látni majd. Ugye ezek még meg fognak nőni a rizstől, tehát annak megfelelően kell majd készítenünk. Hát mondjuk kb. Ez egy ilyen tenyérnyi kis gombóc.
azért fontos ugye, hogy a húsgolyók nagyjából egyformák legyenek, hogy egyszerre följön meg az összes. Nehogy az legyen, hogy valamelyiknek a belseje nem főtt meg. Ugye, mert az, hogyha a rizs kemény benne, akkor az egészet így elrontja. És ugye fontos, hogy ellepje a paradicsomszósz. Ugye most levesszük egy olyan közepes fokozatra, de én már eleve levettem, mikor beleraktam a golyókat. És hát most ezt hagyjuk ugye fölni, körülbelül egy olyan 40 percet. És akkor rátesszük a fedőt, és közben figyeljük, hogy nehogy a víz elfogjon, tehát ezt mindig figyelni kell. Jó? És aztán megnézzük, egy golyót szétvágunk, hogy milyen a közepe, és hogyha jó, akkor tulajdonképpen készen van, esetleg utólag ízesítjük, még köménnyel, általában azt szokott még bele kelleni, vagy egy kis cukor, az a másik, ami szokott még esetleg hiányozni ilyenkor, és akkor folytassuk, aztán megnézzük mindjárt, jó, hogy hogyan folytatódik. Eltelt a 40 perc, készen van a húsgolyónk. Én már ki is kapcsoltam a lapot. Nekem még egy kis cukor kellett, egy evőkanálnyi cukrot raktam még bele, és semmi más, tehát ez a plusz, amit belepakoltam a végén. Úgyhogy most akkor nem maradt más hátra, mint a tálalás. Így néznek ki, ugye a húsgolyónk. Én azért nem vágtam fel, mert egyértelműen már látszik, hogy ez készen van, de hogyha ti szeretnétek ellenőrizni, mert nem vagytok benne biztosak, tehát hogy meglökdösitek, és érzitek, hogy mint egy keményebb golyó, hogy arrébb megy, akkor tuti, hogy még nem jó, de viszont, hogyha már egy kicsit érzitek, hogy málna szét, akkor már biztos, hogy jó, tehát hogyha bizonytalanok vagytok, akkor mindenképpen egy golyót vegyetek ki, vágjátok félbe, és egyértelműen látszódni fog, hogy meg maga a rizstem, az kemény vagy nem kemény már benne, vagy meg is kóstolhatjátok. Úgyhogy remélem, hogy ti is elkészítitek majd ezt az ételt. Ha elkészítitek, akkor mindenképpen írjátok meg kommentbe, hogy nektek milyen lett. Ha másképp csináljátok, azt is nyugodtan írjátok le. Egy biztos, nem ez a hagyományos húsgolyó, tehát ez a paradicsomos húsgolyó, az biztos, hogy nem így készül hagyományosan, de szerintem ez az egyik legfinomabb paradicsomos húsgolyó. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót is, lájkoljatok minket, kommenteljetek, és iratkozzatok fel. És találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!